Hello mindenkinek, sziasztok, én Vortex vagyok, és üdvözlök itt mindenkit ismételten egy végigjátszással. Ez pedig a Subnautica Below Zero lesz. Az első játékot nagyon élveztem, és hát szerintem, vagyis hát remélem, hogy ezzel a játékkal is lesznek ilyen pozitív tapasztalataim. Jogos, az első játékban volt egy-két bug, és kétségtelen, hogy itt is lesz, de hát semmi sem tökéletes. Úgyhogy szerintem kezdjünk is bele a Below Zero-ba. Viszont mielőtt belekezdenik az egészbe, szeretném elmondani, hogy spoiler veszély várható a Subnautica-val kapcsolatban ebben a végigjátszásban, mert hát valószínűleg idézni belőle sokat fogok. Úgyhogy, ja, szóval kezdjük is egy új játékot, legyünk így simán túlélők, és visszamegyünk a 4546B-re. Ismételten, azonban most egy jeges területen lesz. Ez az egész. Úgyhogy, ja, illetve még annyit tudok még, hogy egy női karakterrel leszünk, és ez nem egészen a sztori folytatása lesz, hanem más. És hát megint jön egy cutscene, szóval elhalkulok, és ha jó, majd megnézzétek ezt. Így. This is the farthest I can take you on company spacebucks, Robin. You sure you want this? The research is in everything. It is to me and Sam. We need to know what happened. The meteor storm. I can use it for cover from Altera's eyes. Gonna miss you, Robin. I'll find my way back. Approaching 45-46 feet. Surface temperatures. Drop pod deployed. És gameplay, na, 546 feet. Enjoy your stay. ott jön a drop. Szóval ott jön a droppodom, ahogy nézem, és már van hőmérséklet is, szóval azt fel kell tölteni, és körülnézni környéken, aha, pontosan ezekért. Tápanyag rúd, meg jelzőfákja. Én mire fogom ezt a jelzőfákját használni, azt nem tudom, az első játékban sem használtam semmire. Amit még meg szeretnék jegyezni egyébként, az az, Smokes! That did not go as planned. I should find a way into the water and get to the drop pod. szóval tudunk beszélni is, ez új. Szóval a Subnautica-nak ez nem a sztori folytatódik, de a Subnautica az ezelőtt a játék előtt játszódik. Úgyhogy igen, és biztos vagyok benne, hogy lesz belőle easter egg is, mert miért ne lenne. Úgyhogy ja, na hát akkor nézzük meg. Nem tudom mennyire okés az, hogyha én most itt beleugrunk a vízbe, de... hogy ti idekint vagytok. Fel tudom venni, pingling. Szia! Te egész nagy vagy. Na, megjöttem. Found the drop pod. Ja, megtaláltam, nem volt nehéz, volt... Ja, hogy itt balklikkel lehet áttenni. Úristen, ez érdekes lesz így akkor nekem. I want to offer my sincerest Lillian. condolences on the passing of your sister. Hát ezt nem sikerült lefordítani. I got to know Sam better towards the end of my mandate with Altera on 4546B, when we were thrown together as basemates at Outpost Zero. She spoke often and fondly of you. I thought you should know, it didn't sit right with me when Altera blamed Sam's death on negligence. The Samantha Ayu I met was many things. Kind, clever, devoted to her work, but never negligent. I wish I could offer you something more substantial, but my access to information has been cut off. You may be in a better position to look into things than I am. If you're able to, Delta Station was our HQ. They were in a big hurry to leave, and there might still be information to be found there. It has a big radio tower, impossible to miss. I hope you find the answers you seek. Lillian Bench. Volt ez a Kal Well, nevű Sam, figura. I guess I might as well gather some tools and resources before starting my search. Hope that radio tower's as easy to spot
Na szóval, ha lehet többször ne szóljál bele a beszédembe, köszönöm. Ez már most idegesítő lesz, én látom. Szóval, csak ennyit akartam csinálni. Túl sok minden történt, nem tudom feldolgozni, hogy mi van. Na szóval volt ez a Kal nevű figura, aki elhozott minket idáig, szóval elmentek, talán nem kéne, hogy itt legyünk, nem szabadna, hogy itt legyünk. És volt itt ez a Lillian Bench nevű figura, nő, aki ismerte Samet. Egyébként Sam, egy ismerősünk talán, akit keresünk itt, Samantha Ayu. Én nem tudom, de őt emlegette a cutscene-ben is, ez a Robin nevű karakter, akivel vagyunk, és hát egy csomó minden jött ide. Robin Ayu, nem ezek vagyunk mi. Várjál, Samantha Ayu, akkor a testvérem volt? Jó, egy pillanat. Szóval itt ez a résznyilvántartás, ezt megpróbálom úgy lefordítani, hogy lehet. Szóval volt ez a Lillian nevű figura, aki ismerte a testvérünket. És Passing of your sister, gondolom meghalt. Ki akarjuk deríteni, hogy miért halt meg, gondolom én. És hát ő tényleg nagyon szeretett volna segíteni nekünk, de nem hiszem, hogy tud, legalábbis valami ilyesmit mondott, hogy nem tud valószínűleg. És van az a Delta állomás. Itt volt ez az HQ-juk, ahonnan, tehát ezt a helyet kéne megkeresni, és akkor talán találok egy pár dolgot, szóval jó van, egy oxigéntartály sürgősen. Ásványi anyagbőség. A little nervous about dropping into an unknown area, but luckily, this biome seems to have an abundance of minerals I can use for tools and upgrades. I didn't want another situation like Bazanto's 5. When Xenoworks dropped me off, there were barely any resources. I survived off the land for 3 months with just a knife, my lucky PDA, and some rope. I am still kind of proud of that, though. Hogy vannak még személyes bejegyzéseink is, ez sem volt a Subnauticában. Na szóval, Robin egy kicsit ideges volt, hogy ide egy idegen bolygóra esik le, de kellemes meglepetés érte ez a sok ásványanyag bőséggel, igen, ez tök jó, én is örülök neki. És akkor Bizantos 5. Gondolom akkor a Xenoworksnek dolgozik a karakterünk, vagy dolgozott a karakterünk, ez majd még kiderül. És hát ott kevés nyersanyag volt, és mégis sikerült egy hónapig túl. Jó, akkor egy elég badass csajjal vagyunk. Na de akkor nekem szükségem lesz egy spektroszkópos szkennerre. Aztán meg meghallgatjuk ezeket a szemüzeneteket, és meg kíváncsi vagyok rá. Sajnálom, de ez van. Most kezdtük a játékot, és már egy csomó minden történt. Na add ide a szkennert, csináltam közben vizet, és ugye zsír, megvan a szkennerünk. Végre szkennelünk. In goes a battery and titanium, out comes a scanner. Every xenobiologist's favorite tool. This planet has some fascinating flora and fauna, and I can't wait to learn about them. This will also give me access to a greater tool set. I'm assuming Altera left behind tech that I can scan for blueprints. That should make surviving and exploring out here a bit easier. Don't worry, Sam. I haven't forgotten I'm here for you. But it can't hurt to do a little research on the side, right? I know you would have done the same. I will find out what happened to you. I promise. Ja, szóval a testvérünket keressük, legalábbis az, hogy mi történt vele. Hát a szkenner gondolom nem kell bemutatni, a Subnauticában rengeteget használtam. Xenobiológusok vagyunk valószínűleg. Ja, meg hát gondoltam volna, hogy egyébként amint megszabadítottuk a bolygót a fertőzéstől, meg leállítottuk ezt a marha nagy ágyút, egyből megszállja a bolygót az Alterra, szóval valószínűleg Alterás cuccokat fogunk itt is használni. Na de, szemüzenete, amíg éjszaka van, addig azt így megnézhetjük. Robin, guess what? I got the job. I'm going to 4546B. Now I'll be able to improve the mechanical avian amphibian under real-world stress conditions. Listen, I know your stance on Altera, but I just hope you're happy your sis is happy. I sure hope my sis is happy. I can't wait till we talk again. Oh, I wanted to ask you something. Can you watch my Augie while I'm away? I need someone I can trust to look after my best little potato. Potato, listen. I tried, but that name is just not sticking. He's my little extra bite. I'll leave the starchy tubers nicknames to you. Anyway, if you say yes, thanks, baby sis. Love you. Szóval én a karakterünk a húga ennek a Samnek, és megszerzett egy munkát az Alteránál, jött a 4546B-re ide, erre a területekre, és folytatta ezt a mechanikus kétértű madarakas
projektjét, nem tudom. És úgy tűnik, a mi karakterünk annyira nem bírja az alterát. Hát rá is jöttünk ebből a Subnautica végén is írta, hogy üdv itthon az alteránál. Ahhoz, hogy leszállj, 1 trillió kreditet kell fizetned. Szóval azért be kell látni, hogy nem tudom, hogy mennyire örültek nekünk. Tehát, hogy ilyen volt a fogadtatás, hogy hello, örülök, hogy itt vagy, na fizess. Szóval, ja, lehet, hogy az Altera nem a legjobb cég a világon, meg hát végül is volt egy ilyen háború is, ami még kiderült egyszer a Subnautica-ban, és az Altera mindkét félnek szállítmányozott fegyvereket, szóval, ja, úgy tűnik, hogy nem a legtisztább cég ez a világon. Ja, meg ki az az Agi, akit hanem Robin Krumplinak hív. Nem tudom, háziállat lehet, és vigyáznunk kell rá, amíg ő idejött. Aha, ő lesz Sam. És az ott meg valamilyen kétéltű madárka, úgy néz ki, mint egy pingling. Na nézzük meg, mit... Jó, nem baj. 4546B to Robin. Come in, Robin. Remember when we used to play old-timey Space Explorer? This is kind of like that, but it's even harder to communicate. Well, let's see. I got your last message. Altera is not, as you put it, alterrorizing me. Things are going well. My project has a new name. Say goodbye to the mechanical avian amphibian, and hello to spy penguins. We're training the bots to mimic the creatures. Check out the photo. And I think I'm kind of seeing someone. I know it's not like me to just find a date, let alone on a mostly uninhabited water planet, but actually, you know what? Forget I said anything. Yeah, it's probably not even a real thing, but anyway, I'm sorry to hear XenoWorks might be strapped in the revenue department. Sounds like they still have you busy Xeno-working, though. I know there's no way to guarantee an alien intelligence startup will succeed, but you've put so much into it. I hope they find a way to keep going. I know how much it means to you, getting to work at a small place where you have control over your research. All right, I gotta go. Later, baby sis. Love you. Még egy ilyen üzenet jött. Ja, szóval annyi történt, hogy megérkezett 456 B-re, egyből hívott minket, megjöttünk, meg ilyesmi. Még mindig nem bírjuk az Alterát, igen, ez várható volt, meg ez az alterrorizáltál, ez tökéletes szójáték, minden elismerésem. Ja, campinglingeknek, aha, szóval akkor ez itt egy campingling. Jó, oké, biztos. Aztán volt valami a Xenoworks-el, akinél dolgozunk. Meg valamilyen idegen intelligenciát kellett életre keltenünk, vagy ez volt a projektünk, a munkánk talán? Nem tudom, én azt hittem, hogy xenobiológusok vagyunk, bár lehet, hogy erről van szó. Ja, megjöttünk ide, lehet, hogy kinézett magának valakit, ez a szemfigura. Szóval, ja, ennyi történt, ez érdekes dolgok történtek. Szemüzenete 3. Hey, Robin. I got your Augie photo. Thanks so much for taking care of him, even though he's a cranky potato. Hey, the nickname actually fits that way. A cranky potato. I know he can be a handful, but I really appreciate it. I'm a bit worried about my other baby, the mission. One of my penguins found something big. Well, Altera is just like nothing to see here. Honestly, kind of glad you can't answer, so you can't, rub it in my face. Go ahead, bask in the fact that you were a little bit right about them. My project is on the line. My job, my safety. I heard about XenoWorks getting bought. Sorry. But at least you still have your job. Guess you're one of us now. Like it or not, welcome to the Altera family.
I should probably go before I say something I regret. Love you. Keep your chin up. Eye on the alien prize. Igen, na itt már lehet érezni, hogy azért történnek dolgok. Ez az Agi, ez akkor valamilyen házi állat lehet. Sült bolond krumpli. Jó. Megint csak szóviccek. Ebből még valószínűleg lesz több is. Igen, szóval akkor a projekt. Talált valamit az egyik kempinglingje, de az Alter próbálja eltitkolni, szóval lehet már szem is kezdi érzékelni, hogy az Alter ez nem a legjobb cége azért. Tehát igen. És felvásárolták a Xenoworks-öt, szóval most már az Alterrához tartozunk. Ez még egy rossz hír. Bekerültünk az Alterra családba lényegében. Meg hát egy fel a fejjel, szemeket a zsákmányra. Üzenetet kaptunk. Jó van. Megteszem. Fel a fejjel, szemeket a zsákmányra. Hey, Robin. I'm sorry my last message was so awful. I've been under a lot of stress. I'm not sure what's going on with anything. I can't really talk about it either. Oh, and I'm definitely not dating anyone on this water planet. Don't know what I was thinking there. Have I told you how cold it is here? Get this. I can't even get my wash and go dry before the wind freezes the moisturizer in my hair. Wild, right? Well, anyway, I'm sure you're mad at me after what I said, but I could really use a friend. You're my sister. I love you. I'm sorry. Ja, most már tényleg lehet érezni, hogy beütött a gebasz. Igen, bocsánatot kért az előző üzenete lehangoltsága miatt. Aztán, hát ja, várható volt, hogy azért nem randizgat egy ilyen jeges pokolban. Vagy hát még nem tudom pontosan, de nyilvánvalóan itt is lesznek ragadozók, akik mindenképpen meg akarják enni az arcomat majd. De ez még az early game, szóval itt még minden oké, egyelőre. Igen. Olyan hideg van itt, hogy az azonnal száradó hajápoló is hamarabb befagy, mint megszáradna. Ja, szóval elég kemény. És kell egy barát neki, de én hogyan tudtam volna neki segíteni? Már nem azért. Biztos, hogy nem a 4546B-nél voltam, vagy legalábbis a közelében. Szóval ja, és ez az utolsó üzenete, úgyhogy ez érdekes lesz. Hey, Robin. I really need someone to know. I'm afraid something terrible is gonna happen. You were completely right about Altera, okay? You were right. I was wrong. The cat should be called Potato. I admit it. Sorry. Bad attempt at a joke. I don't know what to do. I guess I should just come out and say it at this point. I've said this much already. We found a frozen Leviathan that's infected with Kara. Altera thinks they can use it for something. Weapons, experimental treatments, a whole range of things. But one end of the range is ugly, dangerous, but profitable, of course. What if it gets out while we're messing around with it? Or worse, what if it ends up a bioweapon in the wrong hands? I hope I'm overreacting, but I don't think I am. Anyway, message me back, please. Could really use a friend. You're my sister. I love you. Húha. Hát ez már érdekessé vált. Ez volt az utolsó üzenete, és hát az kiderült, hogy krumpli az egy macska. Tehát egy házi állat volt. Cranky Potato. Na, szóval találtak egy fagyott leviatánt, akit megfertőzött a Kara. Ez már most nagy baj. Nem akarok megint megfertőződni a Karával, jó? Ez nem. Egyszer. Másodszor az Altera valami fegyvernek akarja valószínűleg felhasználni. Meg jó, fizetnek érte nyilvánvalóan, de ez így eléggé kellemetlen, hogy így fel akarta használni az Altera, de
vannak itt még Alterra ügynökök, vagy nincsenek? Mert elméletileg ugye volt ez az outpost, ez a Delta állomás, nem tudom mit mondott. A Lilian, és azt elhagyták elméletileg, és biztos, hogy hagytak ott még valami érdekeset, szóval lehet, hogy elhagyták ezt a területet, és mindent így itt hagytak őrizetlenül. Fogalmam nincs, hogy miért, ez valószínűleg majd ki fog derülni, de akkor is érdekes. Ezt a fagyott leviatán meg kell találni és meg kell gyógyítani. Nem tudom, hogy hogyan, de biztos vagyok benne, hogy ezt kéne csinálni, vagy valahogyan el kéne zárni az emberek erről. Elemes sikló töredék. Na, ebből már 3 kell level. Subnauticában 2 kell. Ja, meg igen. Meg kéne nézni a blueprintjeimet is. Recept kijelölése. Ezt akarom megcsinálni. No ne! Hallod? No ez mennyire jó jött volna a Subnauticában. Jó van. Tetszik. Imádom. És itt is van a Kelp Forestes terület, ahonnan kell nekem szereznem ezeket a rasálókat. Ez egy kicsit rosszul fogtad meg, de semmi baj. És akkor még el kéne mennem a környéken, körülnézni. Szerintem egyelőre még egy tervrajz kéne. Nem azt mondom, hogy sok... Ó, Altera ellátmánytároló. Jó, azt feltétlenül megnézzük. Csak előbb szeretnék még egy gyorsabb utazási eszközt megszerezni. Nem felszerelni, megszerezni. Ó, te jó ég! Belém csapott a villám, nem sebződtem. Ilyet még egyszer ne. Pedig én csak most kezdtem el a játékot. Remek. The standard oxygen tank can be upgraded for deluxe and VIP breathing. Luxusossá is lehet fejleszteni ezzel. Várjál, mi? Ott javít az eszköz. Kristályosodott kén, azt onnan szerezzek. A legutóbb a Subnauticával majdnem a játék végére sikerült rátennem a kezem egy a kristályosodott kérre. A Lost Riverben. Nézd már, ennyire egy endgame-es cucc lenne a javító eszköz. Ez eléggé érdekes. The Seaglide is a personal transportation device used for high-speed freediving. Contains a built-in light and map. Ott is van az ellátmánytároló. Vészhelyzeti ellátmánytároló. Na nézzük, nálad te itt mi vagy? Egy PDF. I'm telling you, Sammy, you see some weird things when you spend half your day in a sea truck. More vandalism? Was it the sea monkeys again? I don't think so. I can't shake the feeling this planet is cursed. There's no such thing as a curse. Yeah, you're probably right. That's nothing. You wouldn't want to hear about it anyway. Just a huge creature frozen in ice. What? Where? In a cave, not far from your lab. And here's the extra weird part. As soon as I called it in, they closed off the area. Don't want anyone going in there. But why? Sammy, I'm no biologist, but I think there was something wrong with it. Its skin just seemed off. Alien. An alien on planet 4546b. No. I'm serious, Sam. Something ain't right. Wish I could show you, but I can't get back in there. You can. But I might know how to. Whatever you're thinking, we never had this conversation. Szóval bejött egy új karakter, ez a Fred nevű csávó, gyönyörű bajuszával. Aha, itt mondta el Samnek akkor, hogy megtalálta azt a marha nagy leviatánt a jégbe fagyva. Meg, igen, barlangban van ez a leviatán, és lezártak egy területet nyilvánvalóan. Idegen, egy idegen a 4546B. Ne, Jó van, vannak itt érdekes dolgok, ezekben a kargókban amúgy nincsen semmi, véletlenül. Dehogy nem nincs. Ásványdetektor töredék, az mi a franc az ásványdetektor? Új item, megnézzük, itt mi van ezzel, semmi. Ezek vannak zárva. Jó, van itt loot. Oh yes, víz, arra pont szükségem is van. Ja, hogy... Készítettem a majomnak. Add ide,
Add ide! Ne, szemét. És még hátra is fordult és integetett nekem ez a kis szemét. Ó, ott van már valami. Ez meg arra felé mutat befelé. Jó, akkor követem a jéghegy utasításait. Újabb életközösség. Érdekes. Érdekes. Nézzük. Van még egy ilyen ásványdetektor töredék, gondolom ez az, igen. Akkor nem szkenneljük be, most nem titánnél jöttünk, hanem valami értékesebbért. Vészhelyzeti fákja. Tápanyagról azt visszük, és akkor vannak itt pinglingek. Meg asztal. Jól van, beszkenneljük, miért is ne. Más itt nem nagyon lehet. Ez egy csomó műszer amúgy. Jó, úgy tűnik, hogy nincs más. Jó. Amúgy egyre tetszik ez a hely itt. Mindegy, felfedezzük még a környéket. És talán, ha lesznek majd báziskomponensek, akkor lehet, hogy ide építhetnénk, mert amúgy ez egész jól néz ki ez a hely. Hello? Az ott mi? Tud várjál. Ez mi a fene ez amúgy? Ismeretlen. Segélyhívásnak tűnik. Transmission of unknown origin. Source of transmission depth calculated at approximately 200 meters. 200 méter. 200 méter. Az rossz. Az túl mély már nekem. Ez itt mi? Te mi vagy? Warning. Passing 100 meters. Ajaj. Oxygen efficiency decreased. Terszállító, ez gyorsan még átkutatnám itt. Hát ide. Jó, mindjárt. Nem. Blueprint synthesized. A Subnautica egyszer már megszivatott hasonlóan. Nem dőlök be ennek még egyszer. Terszállító töredék, jó van, ez megvan. The damn ugly thing followed me into the shallows. Didn't think something that big would follow me up here. Had it jettison the sea truck. Again. I guess I could try to go back for the parts when it leaves. If it leaves. I really don't want to sit in another meeting with Emmanuel. Manu, as he likes to be called. I just want to drive around and deliver cargo in peace. Az átkozott russinyre következett a sekélyvizekbe is. Jó van, emberek, ez a Subnautica. Várható volt, hogy itt lesz valami tengeri szörny, szóval itt is lesz valami ebben a bajomban. Én pedig csak így mit sem sejtve, mindenféle ilyen veszélyérzet nélkül mászkáltam. Jó, fog már be. Fred, great to see you. Come on Van itt in. ilyen You don't mind if I record this, do you? cucc. Am I in trouble? No. You know me. Just a fanatic for details. And my memory's not what it used to be. I know what that's like. Yes. Is that why you've been running so many personal errands for your colleagues? We asked you to limit them. So I am in trouble. That's not how I want you to look at it. Here's what I see. You're a team player. You want to get the job done. I think I have a pretty good record there. You want people to like you. Has anyone complained? Fred, the trouble is, not everyone is as reliable as you are. Sometimes people need help being where they need to be and concentrating on their work. All the trips were work-related. It appears you transported tech for Lil, rather far out from her base. Well, it needed to go deep, and she needed a sea truck. Her work is currently on surface installations. She shouldn't be anywhere near the water. No more favors to friends, agreed? Yes, sir. I keep telling you. Call me Manu. Jó van, szóval volt itt egy ilyen meetingje Manuval, Emmanuellel, aki egy újabb karakter. És itt vannak ilyen táblakorallok. Jó van, megjegyezzük, hogy ezek itt vannak, hogy nem viszek belőle egyet sem, mert nem tudom mire kell lenne. Számítógépes chiphez biztos, hogy fog kelleni. Mármint, hogy Subnauticában is kellett, akkor itt miért ne kellene. Ja, neked azt tudtuk meg, hogy van itt egy dög. Meg Fred egy barátkozós típus, segített egy barátjának, ott is volt amúgy valami. Nem hiszem el! Annyi minden van itt. Muszáj körülnézzek. Az ott meg mi a franca. Ugye megnézzük közelbről. Hű, te! Ezeknek vannak fogaik? Yeah, jó, no offense. Akkor megyek a szigetre, jó? Köszi.
Nem kösz, ha van egy járművem, akkor kicsit talán biztonságosabbnak érzem magam, de lehet, hogy ezek inkább olyan cserkészőszerű élőlények lesznek majd még a jövőben. Nem biztos, majd még kiderül, egyáltalán nem akarok kockáztatni. Beacon signature detected. Unique Delta. identifier. Delta Station dock. Delta Delta Station. This is the place Lil mentioned in her message. Delta állomás. És itt van az utolsó teherszállító hajó töredék is, szóval ezt is meg fogjuk tudni majd csinálni. Yes! Nem kell titán, ez is kell. New technology acquired. Legyen békén. Szárnyas hal, ez újfajta hal. Jó, mindegy, majd még tanulmányozzuk a létformákat, de most jobban érdekel ez a delta állomás. Jó, hogy tudjuk, hogy hol a sziget. Jó van. Pad. Miért is ne? Ez itt mi? Víz. Kávéautomata. Kedvencünk. Visszük. Biztos, hogy kelleni fog még majd egy kis kávé. Szemetes, soha nem használtam, de ezt is elvisszük. Hát, ha most majd fogom használni. És akkor kéne valami meleg cuccot találjak, mert megfagyok. This is a recorded message. If you can hear this, you're trespassing. If you know it's good for you, you'll get the hell out of here. Ismeretlen nő. Nagyon furcsa, ismerős hangja volt nekem. Ismeretlen nő, ez egy előre felvett üzenet. Ha hallod, azt jelenti, átlépted a határt. És ha tudod, mi a jó számodra, akkor pucolsz innen. Hát nem. Van itt egy másik ember? Meg kell találnom, hogyha látnék is valamit ebben az átkozott hóviharban. Mi a... hello. Stop right there, Altera. You're out of bounds. I'm not with Altera. Then your position is doubly precarious. What do you mean? If you're telling the truth, you're out of your mind. If you're lying, there'll be hell to pay. Wait! Who are you? Stay off my land. Miért ilyen rohadt ismerős nekem ez a nő? Nem tudom, de amúgy mekkora? Mi volt ez? In the exosuit has been traced as far as my technology will allow. It would appear I'm far less alone on this planet than I had anticipated. Vanakban nem fázom, úgyhogy itt maradunk Signal egy kicsit. location uploaded to PDA. Pilóta utolsó ismert pozíció, ott ment el a nő valószínűleg oda. Elég gyorsan halad. Mi volt ez a lépegető? Én is kérek. Nekem is kell. Ez az a delta állomás. Mondjuk itt ki is írta, azt hiszem. Ja, delta állomás. Hello! Ja, meg ott van egy hatalmas nagy háromszög. Az Illuminati, ez mi? Ott kijelöl valamit. Na, ez a többszörű helység. Jó van, persze, hát jöhetnek ezek az ismételten, ezek a terrorizok. Nagyon jó, tetszetős, tetszetős. Van itt minden. Nagy szűrt víz, elsősegély, tápanyagrúd, bárasztal, itt egy PDA is, irodai szék, jó, mindent beszkennek és majd utána. Mi ez? Zenedoboz! Ne szórakozz! Mennyi minden van itt? Tároló, ezt is különbe kell szkennelnem. Úgyhogy a fabrikátort azt nem. Zenedoboz. New blueprint synthesized. Oké. For the last time, I'm not cheating. Then what's your theory? What's going on? If you ask me, Zeta's been blinking a lot. I think it's a tell. He does have a point there. It's allergies. Allergies? Oh, is something in bloom in this frozen sector? Thermal lilies. And if you gang up on me, I swear you're all fired. You're not even my boss. Oh, you're all so gullible. You're fighting each other. Meanwhile, look at Pavan. Just look at him. What am I doing? I'm not doing anything. Let's just take this to a vote. All those who think Zeta's allergies are a bad case of alienitis, say intruder. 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 Danny, Oh, I'm just an observer here. I'm going to use my pass. is there some kind of scientist conspiracy going on here? Zeta, Sam, Danielle, you three are suddenly very aligned. Or, like I said, Parvin is cheating. I'm starting to wish I was cheating. Új karakterek. Abban a pillanatban itt volt ez a Paravan. Fredet ismertük, Samet ismertük. Ott volt Zeta. Daniel.
Meg ez a Vinith, vagy nem tudom, hogy kell ejteni a nevét. Vin. Na, szóval ők valamiről beszélgettek itt, nem tudom hogy pontosan miről. Nem csalok. Behatoló űrlény, inkább csaló űrlény. Az most mi? Ez egy játék akart lenni? Beszélgettek arról, hogy csalok, nem csalok, meg arról, hogy Zéta allergiása. Mi? Térkép, Fi robotika, Omega Labo, igen ez az Omega, elnézést. Ez a kappa ásatási terület, ez a kappa. Ez talán akkor ez lesz a Zero, ez pedig a Fi robotika. A Delta állomás meg itt van. Jó van, hát ez elég kínos volt. Na mindegy. Hello. Jeremiah állja, újabb karakter, hát nem hiszem el. Mennyien voltak itt? Nem tudom miért csaptam fel ide a PDA-t. Mi ez a hajó? Mercury 2, az van ráírva az oldalra, Merkur 2. Ha visszük. Oh yeah. Nem tudom visszarakni. Akkor mindegy, akkor úgyis elvisszük. Na. Communications tower maintenance log. Another day, another slight by the winged furies. As usual, I got an interference alert. As usual, I went out to see what the problem was. As usual, it was frozen stalagmites of feathered bird excrement. I fear the career impact of saying this officially, if you can even call what I have a career. But I could swear they're targeting me personally. The week I was out with the flu, I came back to find the tower spotless. Parvin laughed at me when I asked him how he cleaned it. Silly me, as if Parvin would ever clean anything. There's nothing left for me to do but quit. But I know that's what the birds want me to do. Oh, and I got the tower up and running. Maintenance complete. Szóval van itt torony. Kommunikációs torony, karbantartási napló. Tengeri átok. Jó van. Igen. Kapott egy interferencia figyelmeztetést. Elment megnézni mi a probléma. Fagyott madárzsülék. Teleszarták a madarat a... Vagy madarat? Teleszarták a madarak a... Tornyot. Na, sérült módosító állomás. Meg is van. Egyszerű falipot. Oh! Ne! Akarom azt a bögrét! Az ott egy szubnautikás bögre. Add itt a bögrét! Nekem kell az a bögre, miért nem lehet felvenni? Mondj nemet az égirályákra. Ja, hát ezt gondolom nyilván Jeremiahé volt. Forgószék. Várjál, lehet akkor ilyen custom ágyakat is csinálni? Itt vannak lent a bázis darabok. Oh, nem mondod, lehet custom ágyakat. Ez tetszik. És itt vannak a bázis darabok. Már nagyjából mindenünk megvan hozzá. Jó van. Fred ágya. Ez itt mi? Ez milyen? Ugye ez itt. Ezen van valami Ezt gondolom ez az a C-track. Add ide a posztereket. Keep calm and track on. Oké. Bekeretezett kép. Sam Kimplingling rajzai. Hát ez nem egy Kimplingling, de jól néz ki. Köszi mindent Fred, Sam. Elvisszük. Ez mi? Borotva készlet. Fred borotva készlete. Ezt is elvisszük. Gyűjtöm a relikviákat. Nem tudom, ez hol a relikvia, de visszük. Fali polcok. Na. Jenny, you wouldn't believe the adventure I'm having. It's just like when we were kids and we used to play Underwater City. Only sea monsters aren't pretend, and I don't need to hide behind you when one swims by. Because I'm safe in my sea truck. Safe and very, very brave. Please tell Dad for me. Thanks so much for the mustache kit, by the way. To be honest, I wasn't sure if it was a gag gift at first. Personal grooming is something of a challenge here, and as you know, I'm a pretty low-maintenance guy to begin with. But you'd be surprised how handy mustache wax is in an emergency. There have been some close scrapes. For
while there, someone was sabotaging my truck, and I thought I was seeing things. But my friend Sam helped me sort it out. Although, she's had some troubles of her own lately. To be honest, I get a little worried out here sometimes. But I guess that's normal, under the circumstances. Gotta expect a little risk, right? I should be happy. I have great friends and a good paycheck. Anyway, love you, Jenny, and Dad. Please find a way to tell him that he won't find embarrassing. And don't worry, I'm looking for the perfect fish to bring back as a gift. Your favorite. Aha. Lehet, hogy akkor Frednek is van itt egy ilyen testvére, vagyis aki nem itt dolgozik valószínűleg, hanem máshol, ez a Jenny nevű figura. Küldött neki egy ilyen bajuszkészletet. Víz alatti városat játszottak. Biztonságban vagyok és nagyon-nagyon bátor vagyok. Kérlek, mondd el apának is. Ja. Igen. Hát ja, lényegében annyit tudtunk meg, hogy ő itt a szállítozó csávó, aki mindent elszállít mindennek. Meg akar egy... ez mi? Ó, ne! Névtábla. Ó. Őt Fred. IT futár és karbantartó jelentéssel tartozik Emmanuel, nem ejtem ki a másik nevét, csak Emmanuelnek fogom hívni. Jelenlegi projekt változó, személyiségi kód. Ezeket lehet fel tudjuk használni. Jeremiah. Ott egy javítóeszköz a kezében, akkor ő biztos, igen. Ő egy technikus. Jelentéssel tartozik Emmanuel, jelenlegi projekt kommunikációs torony karbantartása. Ja, ez kiderült a PDA-jából, meg az is, hogy utálja az égirályákat. Cushy setup. Must belong to one of those higher uppers. Ja, hát ez Emmanuelé volt. Emberi erőforrások és kommunikációs összekötő. Jelentéssel tartozik Altera főhadiszállás, és itt a személyiség azonosítója. Ez mi? Ne, ez kell. Milyen újdonság. Just a quick update to inform you of some key achievements and priority shifts we need you all to get behind. The spy pangling project was a resounding success. Please join me in congratulating Samantha IU, who is now reassigned to Outpost Zero, helping us dream of future initiatives. Congratulations are also in order for Danielle Valenti and her team at Omega Lab. The closing of Phi Robotics means important funds can be redirected to their Kara bacteria study, which has important positive implications for the life sciences. You're all doing an exceptional job, and I don't want to promise anything, but HQ has been taking notice. Keep up the good work, and I think we can start discussing bonuses soon. Ja, gondolom, hogy akkor ennek a főhadiszállásnak, az Alterának ugye nyilvánvalóan valószínűleg van több ilyen előőrse is, ahol bányászkodnak, kutatnak, meg minden ilyesmi. És úgy tűnik, hogy most így különös figyelmet vetettek rájuk, gondolom a fagyott leviatán miatt. Elméletileg minden okés volt itt. Ja, Sam úgy tűnik belebújt egy ilyen menedzseri munkába. Ó, ja, hogy és így akkor jelezni fogja azt, amit így nem néztem még meg, az nagyon jó hír. Jó, mindegy, nem lényeg. Azt akartam megnézni. Sam aztán tényleg belebújt egy menedzsment bőrébe. Nem gondoltam volna, hogy képes rá. Távol is együtt. You'll be happy to know the Frostpack is making excellent progress. I must say, my management style appears to be uniquely well suited to isolated planets. I miss you, of course, but I wonder if you feel it too. As great as we are together, we're almost better apart. Just look at how well Prosperina did in her last show. I'm sorry I couldn't be there to see it, but I'm sure if I'd been around, I'd only have made her nervous. Once this mission is over, I'll come home for a few good months. And then, what do you think if we look at reorganizing our expectations to facilitate longer-term separation success? I really think this could be a great model for us going forward, romantically and otherwise. Don't forget, I love you from the depths of my heart. Keep on succeeding in your projects. You know there's nothing I find more attractive.
Szóval van ez a David figura. Gondolom, hogy nő lesz. Nem tudom pontosan. Nem hallottam még ezt a fajta nevet így. Gondolom a szerelmének küldte ezt a levelet. Meg azt, hogy minden okés van itt. És hogy nagyon jól megy a munka. Emellett biztos meg fog halni a sztoriban, mert van egy barátnője. Ez biztos. Biztos, hogy meg fog halni. Minden egyes filmben, meg játékban, meg ilyesmikben ez van. Szóval ő meghal. Tower maintenance log. Okay, this time the birds have really done it. I don't know what they've been eating, but it's corrosive when it comes out the other end. I'm gonna need to rewire. I'm short an element to fabricate the right cable. I remember seeing some when I did that dive to the old ship. I'm gonna go out there and see if I can get some more. That should fix it. Maintenance status in progress. Van itt egy roncs valahol. És akkor emeletileg a korrutáló lett az üdvlékük a madaraknak, vagy nem tudom, de nagyon szeretik teletolni ezt az állomást. Igen. Kifogyott a nyersanyagból a kábelekhez, és emeletileg a környéken akkor lehet ilyen kábeles nyersanyagot szerezni, ami az ezüst, a réz és az arany. Arra emlékszem. Helyzetjelentés. Felügyeleti helyzetjelentés, 0 szektor, régió elemzés. 2 aktív emberi létforma észlelve, akkor gondolom az egyik a nő, a másik én vagyok. Engedély nélküli élőhely telepítés és járműaktivitás észlelve, ez gondolom akkor a nő lesz. Ajánlás, figyelje meg az eseményeket, készüljön fel lehetséges beavatkozásra. Na gyorsan, miért megfagyok. Húzzunk bele. Mi van itt fönt? Sütetlen PDA. Felíró modul importja. Kezelési útmutató. Mindjárt elolvassuk, csak nem akarok megfagyni. Új munkavállaló képzése. A képzés végéig a tornyot javasolt tesztüzemmódban használni. A tesztüzemmód teljesen felszerelt, szimulált változata az éber módnak. Míg a tesztüzemmódban vannak minden kommunikációs csatorna, beleértve a vészjelzéseket, biztonsági értesítéseket és kémprogram jelentését letiltásra kerülnek. Tesztüzemmód kezdeményezéséhez helyezze be a tesztfelülíró modult a diagnosztikai csatlakozóba, amint a bal ábrán található. Tesztfelülíró modul aktiválása. Parancs után válik elérhetővé, hogy a tesztfelülíró modult csatlakoztatták. Értem. This alien technology exhibits a data signature that strongly correlates with the previously reported distress call. Interesting. I bet I can use this new data to identify where that call was coming from. Egyébként a PDA azt mondta, hogy ez, amit hallottunk idefelé, építész lelet, ha ezt beszkennelem, mindegyik szkennel, jó, oké. Akkor szkenneljük be. Szóval ennek a technológiának, ami itt van, ez az anyagelemző állomásnak valószínűleg közel lehetett a kis mennyiségben, vagy a technológia ugyanaz lehetett, mint amit hallottunk, amikor idejöttünk. Az emberi elektromikroszkopika, vagy spektrométerre emlékeztető eszköz úgy tűnik, hogy fizikai nyersanyagok elemzésére szolgál. Feltételezhető, hogy a letapogató készüléket úgy tervezték, hogy kis méretű DNS mintákat gyűjtsön élettelen eszközök sokszorosításához. What? Tudom én ezt használni? Nem hiszem. Jó van, de amúgy több utat nem láttam a szigeten, szóval... ja, szerintem ez így ennyi volt. Ja, ez várható volt, jó van, majd még kiderül az összes többi dolog. Én viszont nagyon szépen köszönném már a figyelmet, remélem tetszett ez a rész, találkozunk a következőkben. Sziasztok!